Max Weber német közgazdász és szociológus egyik leghíresebb művét 1904-ben írta. Weber a protestáns egyházak közül a kálvinizmust tartotta a legmeghatározóbbnak elemzése szempontjából. A kálvini dogmák szerint mindenki csak az örök halálra szolgálhat rá, ha csak Isten eleve másként nem rendelkezett felőle. Ez a predesztináció, az eleve elrendeltetés elve. És részelteti az illetőt az örök dicsőségben. Azaz élhet örökké angyalként Isten országában. De az, hogy kiválasztott-e, az csak a hívő halála után válik el. A világ arra rendeltetett, hogy Isten dicsőségét szolgáljuk, a kiválasztott hívő pedig arra, hogy részt vegyen Isten evilági dicsőségének gyarapításában. Tarts tehát magad kiválasztottnak, hiszen a kételj a hit elégtelenségének bizonyítéka. Sennyvedjen az, akinek nincs hite. A fáradhatatlan hivatalvégzés pedig előzi a kételyt, és Isten dicsőségére szolgál. Az a gondolat, hogy a rendszeres és módszeres munka megvéd a kísértéstől, szex, drogok, stb., az időfecsérlés, lustálkodás, napozás pedig bűn, elvezetett a hivatás gondolatán alapuló racionális életvezetés elterjedéséhez, ami végső soron a kapitalizmus kialakulását segítette elő. A protestáns etika megszabadította a javak szerzését a tradicionalista etika gátlásaitól, úgy rombolta le a nyereségvágy korlátait, hogy nem csak legalizálta, de egyenesen isteni akaratot látott benne. Weber szerint a protestáns gondolkodás nem csupán felszabadította a szerzési ösztönt, de egyben meg is fékezte azt a fogyasztás korlátozásával. Ideális feltételeket teremtve a pénzszerzésnek, tőkeképződésnek, tehát a kapitalizmusnak. De mi van, ha túl népszerű lesz ez az eszme, és mindenki csak szerezni akar pénzt, és senki nem akar költeni, lustálkodni, dőzsölni? Kitől szerzik-e derék jó emberek a pénztőkét, ha senki nem fogyaszt? A válasz az, hogy ha senki, még az állam sem költekezik, akkor senki nem is tud pénzt szerezni, tehát lefullad a gazdasági rendszer. Tehát itt valami nem stimmel.